Élet terhe, nem bírom már sohajtott csüggedezve, de tarts ki értem, hogy megérted, hogy a keresztre miért volt szükséged. Vándor, roskad le az útszél kövére, bánattól, gondoktól teli szíve lelke. Nem tud messzebb menni, hogy célját érje el, mert nagyon nehéz keresztet cipel. Amikor indult, erős volt és boldog, de azóta annyi minden összeomlott. Magára maradt, s a szép napoknak vége, keserves árva özvegy lett belőle. Szívébe ott a kérdés szüntelen, miért oly nehéz az út, Istenem? Amint így többen kicsordult a könnye, ismét ráesett az útszél göröngyire. Aztán elcsodálkozik, hogy lett olyan gyenge, olyan csügget, ha Isten gyermeke. Magasba emeli fel a tekintetét, ott majd megérti, amit itt nem ért. Fogja a botját, indul megint vánszorogva, mintha a domboldalon egy kunyhot látna. Oda is ért, bement, fáradtan lefekszik, elég volt már a vándorlásból estig. Soká többreg még baján, hiányon, míg végre lassan eldönti az álom. Magát álmába is vándornak látta, de nem a földön, a mennyei hazába. A mennyei város ragyog feléje, oda igyekszik, hogy azt elérje. Kezébe vándorbolt, vállán a keresztje, vállára az maga Isten helyezte. Hőség fakassza, keresztje teher, itt neki most pihennie kell. Egy kedves ház pihenés kínál neki, súlyos keresztjét ott leteheti. Amint tovább néz, mit vett észre, tekintete ráesett egy fűrészre. Olyan nehéz keresztet cipelek, jobb lesz, ha belőle lefűrészelek. Gondolja magába, de jó, hogy megtettem, sokkal könnyebb. Sohajt elégedetten. Most indul tovább. Már mindjárt elfogy az út, és eléri a ragyogó gyönykaput. Már csak egy patak válassza el. Jön, megy a hídon, de megy a parton, de hídra nem lel. Hirtelen eszébe jut a keresztje, a túlsó partra tesz, és híd lesz belőle. De nem ér át, hiába próbálja, mert hiányzik a lepürészelt darabja. Mit tettem, soha kétségbe esettem, most a cél közelibe kell elvesznem. Miért nem nyugodtam Isten akaratába? Ott állt a pataknál, keserves önvágyba. Aztán új vándort lát közeledni, mivel a keresztjéből nem hiányzik semmi, mint boldog hídon indulhat rajta, hogy átjusson a túlsó partra. Rálépek én is, reménykedni kezd, hát ha kisegít az idegen kereszt. Rá is lép nagy félve, a kereszt nagyot recsen. Jaj, Istenem, elvesztem, Uram, segíts, így kiált és felébredt. Még a földön vagyok, előttem az élet. Ha nehéz is a kereszt a gyenge vállamon, tudjak megnyugodni akaratodon. Csak álom volt a kín, s a döbbenet, megváltó Jézusom, köszönöm te neked. Keresztemet te adtad, ó, ne engedd, hogy egy darabot is lefűrészeljek. Ami ennek adtad életem, olyan legyen, te vezess át a szenvedéseken. Ha te kereszted nyert üdvösséget, mivel én rám is ezt te mérted, adj erőt és kegyelmet nekem, hogy hordozni tudjam halálomig csendesen. Nándor.